Sziasztok! Ma az ajtókárpitot fogom nektek leszedni, és ezt szeretném megmutatni, hogy hogyan tudjátok ti is leszedni, milyen eszközök kellenek hozzá. Amit láttok eszközök, abból nem kell minden. Most megmutatom, mik azok, amikre szükségetek van, hogy le tudjátok szedni. Ami elsődlegesen kell, ez a Trox fejű csavarhúzó. És a leírás alapján a T20-as méretű, mert két csavar van az ajtó aljában, ami tartja a kárpitot, illetve kell csillagfejű csavarhúzófej is, és arra pedig a 2-est írja, akkor hozzávaló eszköz, illetve a kárpit leszedő műanyag. Ezzel javasolt inkább leszedni, hogy ne tegyünk kárt a műanyagban a kárpiton. Ezekre jelenleg nincs szükségünk, viszont ezt általában így csomagban árulják, pár ezer forintba kerül. Mindegyik megvan, hogy mire használható, de erre most nem térek ki. Szóval akkor elkezdjük leszedni az ajtókárpitot. Szóval itt vagyunk az ajtókárpitunknál, ahol itt alul helyezkedik el két csavar, amit ki kell csavaroznunk. Ezt meg is mutatom nektek. Így van az egyik, és itt a másik. Ehhez kell a Trox fejű csavarhúzó. Szóval ez a 2 csavar itt volt lent. Akkor most fogjuk a kárpit leszedő műanyagot, és ezt kell itt eltávolítanunk. Viszont, ha valakinek nincs ilyen, az csak simán fog egy lapos fejű csavarhúzót, fog egy rongyot, de lapos fejűvel, és azzal is finoman föl tudja szedni, hogyha nincs nála ilyen, de ezzel sokkal egyszerűbb. Benyúlunk alatta, és ki is pattintjuk, és lejött. És akkor itt is alányulunk. Kint is van. Figyelnünk kell a kábelre. Ez itt van. És itt benyomjuk és lehúzzuk róla a csatlakozót. És benne is van ez a rész. Aztán van még itt benn csavar. Itt van egy csavar bent, meg itt. Ott bent látható egy csavar, illetve ezen a részen is van még egy csavar, amit ki kell csavarozni, hogy le tudjuk szedni a kárpitot. Itt is van a csavar. Ez eddig egy. Nekem sajnos nem mágneses a fej, így nem jön ki úgy, hanem csak akkor, amikor leszedjük a kárpitot, akkor tudom kihúzni, úgyhogy
érdemes odafigyelni, hogy olyan helyen csináljuk ezt, ahol nem baj, hogy a földre leesik a csavar. Szóval akkor ismét szükségünk van a kárpitleszedőre, amivel itt oldalt benyúlunk, és elkezdjük kipattintgatni a kárpitot. Jól van, most már mozog a kárpit. Ami nagyon fontos, hogy ne kifelé húzzuk, hanem fölfelé és utána kifelé. De ott is figyelni kell, mert belül vannak a kábelek. Szóval fontos, hogy az ablakot leengedjük, hogy jobban hozzá tudjunk férni, majd amikor felszedtük a kárpitot a benn lévő kábelekhez, hogy ki tudjuk őket könnyen húzni, meg jobban be tudunk majd látni. Aztán lényegében itt alul megfogjuk, meg itt, és elkezdjük fölfelé tolni a kárpitot, mert akkor lejött itt a kárpit, és itt be tudunk nézni, és le tudjuk szedni a csatlakozókat, amik itt vannak bent. Meg így a könyökön is jobban átjön, be tudok nézni. Jól van, leszedtük. Lényegében kiszedtük az ajtónyitót, ezt húztuk ki, és ami még itt volt, ez is az ajtó zárhoz tartozik, és amit legelőször kihoztunk, az az ablak emelőknek a kapcsolója volt. És még itt van a visszapillantó tükörnek az állítója, ezzel nagyon vigyázni kell, nehogy kijöjjön, mert nagyon nehéz visszarakni. Már jártam úgy, hogy nekem az kiesett. Aztán, hogyha ezt is le akarjuk teljesen szedni, ahhoz ki kell csavarni a csavaroknál ezt a részt is, és akkor teljesen le tudtuk szedni a kárpitot. De hogyha nem akarjuk azt teljesen leszedni, akkor azt ide félre tudjuk tenni. Akkor azt, ja. És akkor valahogy rögzítjük, hogy ne essen le, és akkor itt tudunk bent munkálkodni. Aztán, hogyha valaki meg akarna nézni, hogy mit rejt az ajtó mögött, akkor itt most így látható is, de csinálok fényképet is, és akkor azt az oldalamon meg tudjátok nézni, hogy mi hogy helyezkedik el az autóban. Jó, és ez a kárpit része belülről. Lényegében ezeket a csavarokat kell ahhoz kicsavarni, hogy ezt is le tudjuk szedni, nem nagy ördöngősség. De erről is csinálok egy képet nektek, és a Facebookos oldalon fönt lesznek ezek a képek, meg tudjátok majd nézni. Illetve, hogyha valaki ablakemelő motort szeretne cserélni, akkor az ez. Lényegében ezt is 3 csavar tartja. Itt van a dugaj része, egyszerűen csak kihúzod, hogyha tönkrement, kihúzod, kicsavarod, teszel bele egyet és kész. Mert nálam is akadozva működött az ablakemelő, rendeltem egyet bontóba, azóta tökéletesen működik. Illetve még ezt is akkor leszedem, és akkor meglátjátok, hogy ott hogy helyezkedik el a csipogó hangszóró. És először is, amik vannak itt ezek a pöckök, azokat így függőlegesbe el kell fordítani, és akkor tudjuk lehúzni. Mert ezek így vízszintesen vannak, és az még nem mozognak. De most így már le is jöttek. Így. És lényegében itt van bent a csipogó hangszóró.
Aztán a visszahelyezése csak egyszerűen itt van egy ilyen kis kampós rész. Így a kábel az itt lógjon ki. Így. Ott ráhúzzuk és bepattintjuk a történetet. És ennyi volt lényegében. És már ezt visszafordítjuk, és akkor így jobban fogja a történetet. Szóval leszettük az ajtókárpitot, most pedig visszarakjuk a helyére, természetesen fordított sorrendben, mint ahogy leszettük. Szóval ezt most visszahelyezzük ide, és akkor a csatlakozókat visszadugjuk. Lehetőleg mindent dugjunk vissza. Később is vissza lehet dugni, csak hát hogyha már felraktuk, akkor ne kelljen még egyszer leszedni. Itt kicsit ferdén elhelyezzük. Így. Látjuk, hogy belemegy. Benne van, kihúzzuk ezt a kábelt. Lényegében csak visszapattintjuk. Kicsit meg szoktam ütögetni, hogy biztos, hogy visszamenjen. Aztán érdemes kipróbálni, hogy visszadugtunk-e mindent. Jól van, az működik. És akkor visszadugjuk, az ablak is működik-e. Jól van, működik minden. Akkor elkezdhetjük a visszacsavarozgatást. Itt visszacsavarjuk a csavarokat. Jó, ezzel meg vagyunk. És akkor ezt csak szimplán vissza kell pattintani a helyére. Még van ez a része, ezt is csak visszaillesztjük így, és bepattintjuk. És már ez vissza is van rakva. Aztán van még maradék két csavarunk, amit ide alulra visszacsavarunk. Lennénk, visszaraktuk az ajtókárpitot, ezzel kész is van az egész, szóval ezzel a módszerrel tudod te is leszedni és visszarakni. De mielőtt még tovább lépnél, megmutatom neked, hogy a hátsó ajtónál is hogy lehet leszedni. A hátsó ajtó nálam nem elektromos ablakos, úgyhogy ott kicsit másképp működik a dolog, nem nagy az eltérés, de más milyen a módszer, úgyhogy most azt is megmutatom. Íme akkor a hátsó ajtókárpit, látszik, hogy itt nem elektronikus az ablakemelés, hanem manuálisan történik. Ennél annyival könnyebb a dolog, hogy itt alul nincsen csavar, amit ki kellene csavarozni, hanem csak itt van bent csavar, amit csavarozni kell hozzá. Illetve ezt kell még leszednünk hozzá, és megmutatom ennek a trükkjét, hogy hogyan lehet azt onnan leszedni. Szóval ennek egy nagyon egyszerű trükkje van, meg kell itt fogni, és ebbe az irányba eltolni, és így le tudjuk szedni. Lényegében így működik.
Ha vissza akarjuk rakni, akkor így és visszament, és úgy már nem jön le. Illetve ezt is ennek a segítségével ide benyúlunk, és kipattintjuk. És itt bent, meg itt található egy-egy csavar, ami csillagfej csavarhúzóval szedhető le. Aztán benyomunk valahol, és kipattintgatjuk. Megvan, ugyanazzal a mozdulattal, mint az elsőt, feltoljuk. Két csavar. Itt van a kettő csavar, és itt hátul és le is jött az ajtókárpit. Itt hátul túl sok minden nincsen. Ez az ajtónyitónak a bofdenje, és akkor itt lenne benn a hangszóró, hogyha tettek volna bele, de ebben nincs. Meg itt vannak ilyen szervízablakok, ahol be lehet kukkolni, és ezzel lehet megnézni a dolgokat. Lényegében ennyi a hátsó ajtó, hogyha manuális, emelős. Aztán végül is itt belül ki van alakítva, hogy oda be lehetne rakni a hangszórót hátra is, de ebbe pont nincsen sajnos, úgyhogy ez egy nagyobb művelet. Akkor most visszarakjuk. Csavarok. És csak vissza kell pattintani. És akkor, amit mutattam az elején, ezt csak így szimplán visszarakjuk. Akkor erről szólt volna a mai videó. Első hátsó ajtó kárpit leszedése és visszarakása. Remélem tudtam segíteni ebben, hogy te is meg tud csinálni. Aztán a következő videóban találkozunk. Sziasztok!